Sziasztok, srácok, lányok! Ez egy új videó, most épp forsékenezünk, és hát most Mátéval itt játszunk egy ilyen nagyon jó játékot, ez a gyilkos gyerekek. Sziasztok, csak elindult a meccs, és nem nagyon tudok beszélni. Most mi történt? Hol vagyok? Úristen! Itt vagyok a gyilkosnál! Én futok. Szóval ez az a játéknak a lényege, mivel én nem játszottam a Norbi, elmondra a nézőknek, hogy mi a játék. Igen, lényege, na, nem tudok semmi. hát az a... Jaj. Mi már biztos sokan ismeritek, ez egy olyan játék, ahol van egy gyilkos, nyilván, és vannak szabadulók, és a szabadulóknak meg kell menekülni a gyilkostól, és az a lényeg, hogy ne hallj meg. Hát ez nagyon köszönjük, Norbi, azért... Hát mit mondjak még róla el? Jaj, és vannak nagyon sok gyilkosok, és most épp a gyilkos követ, és futnom kell. Hol vagy? Nem tudom. Épp futok, kit követ a csicska. Gyilkos! Neked is itt van? Au! Úristen, Hogy meneküljek el? Hogy kell itt ugorni? nem lehet ugorni szerintem. Hol vagy? Nem tudom, elmenekültem a gyilkostól. Elmenekültem. Tudtak felvenni a dolgokat? Generátorokat kell csinálni amúgy meg. Van egy bloxikólám. Idd meg. Hallod, miért rohamot kap a karakterem, vagy ez most mi? Ja, most le van víve a életed, azért... Vigyázz, látlak! Az vagy te? Ez? Aha, ez én vagyok, csá. Nekem miért van egy noobskinem? Hát azért, mert még nem állítottad be. Ott a gyilkos. Fuss! Gyertek. Ez nem a gyilkos, Jogi. Ja. Itt egy medkit. Itt egy medkit. Olyan kerülést csináltam, láttátok azt? Aha. De miért vagyok fekete? Nikkel vagyok. Keresünk neked egy medkitet, gyere. Vagy én piszom a bloxikó. Ez a fekete. Ja, hittem, ez a gyilkos. Ó, bazd meg! Medkit! Futás! Gyerünk, Máté. Előtte gyilkolnak meg egy embert. Nézzük. Itt van a Máté. Segít ezt? Aha. Lássák azért a... Ott egy gyilkos! Mi ez egy csúszbargál? Burger? Mindenki meghal. The killer von. Hát ez nekem egyelőre nem tetszik. Back to lobby, vagy mi? Aha. Ez nekem annyira nem tetszik, de figyelj, Norbi azt mondja, jó, akkor biztos jó. Jaj, de laggolok. De miért? Hallod, össze-vissza görcsöl a karakter, vagy miért rohamot kap, vagy mi a fa? Mi van a karakteremben? Válaszolj már, Norbi. Nem tudom. Nem milyen? Kezdődik előről. Ki lesz a gyilkos, arra kíváncsi leszek. De meg egy kis ezzel? holnap lesz szombaton egy élőadás Stillbrainrot eventről, szóval oda mindenféleképpen gyártják. Igen, hogyha akkor lesz egy adás, hogyha meg lesz a 50 követő. 50 követő. Cool Kid. Na ezzel vigyázz, a Cool Kid az nagyon erős. Ez te vagy? Ez te vagy, aki táncol? Nem. Hol vagy? Mert az te vagy? Burger? Te vagy itt a szemnél? Igen. Ez te vagy? Igen, jó. Nem tudom, de fuss! Futás! Azt meg tudod enni, és akkor láthatatlan leszel, azt hiszem. Kaja. Aha. Ez a fas. De, melyik vagy te? Ez vagy te? Igen. Gyere, menjünk ki. Várjál, van egy Ghost Burger, meg igyam? Igyad. De nem enni kell? Nem tudom. Na, edd meg. Na, mire megeszem? Mondtam, hogy láthatatlan vagy. Nem látlak.
Hol vagy? Itt vagyok előtted. Hol? Hol? Látod a testet? Ja, itt vagy. Mi ez a szélteskin bot? Nem tudom. Potion. Nem tudom. Boxikóla, azt tudom, életet ad, nem? Igen. A medkit az mit csinál? Az is életet Az is életet ad. ad. Ezt nem lehet csinálni? Nem, ez fel van vívve. Hol vannak generátorok? Hát ilyen generátorokat kell csinálni, csak ez meg van csinálva. Mit kell csinálni a generátorokkal? Hogy ez Majd hol van? meglátod. Mi? Hát azt, hogy mondjam el ezt neked? Azt hiszem ott egy generátor, hogy rosszul látok? Ja, az Olyan, nem. mit láttam, meg kell javítani, vagy? Igen, meg kell javítani, de teljesen más, hogy... Hogy kell megjavítani, rá kell pattintani, vagy mi? Várjál! Itt van, gyere! Generátor, ezt te vagy? Igen. És most mit kell csinálnom? Vannak itt színek. Igen, és azokat egyesítened kell. Keresztbe nem lehet? Nem. Ne szívass már. Ez nagyon De könnyű. emlékeztek a régi játékra. Nem áll. Igen. Sikerült. Következő. Jó, kész. Megcsináltuk. Kész. De 2 kell megcsinálni, nekem 1 kellett, nem? Mert még Vagy mennyi, másikat még mennyi csináltad? generátor van, még van. Au! Ágyilkos! Nagyon befostam. Gyere ide, mert Nem tudok futni! takarod. Gúzd, Ó! szabályd! Jó, én elbújom. Nincs HP-m. Boxikólát igyad. Meghaltam. Látom. Fuss! Utok. Gyerünk! A zsákutca! Bazeg! Ne! Ne! Te Nem vagy És hogyha majdnem. mondjuk valamelyikünk a gyilkos, azt elmondjuk? Mondjuk, vagy ne? Nem tudom. Nem tudom, egyelőre mondjuk el, nézzük, írjátok le kommentbe, hogy következő videóban lesz ilyen forsékön, vagy nem tudom, hogy kell kiejteni. Forséken, igen. Lesz, akkor elmondjuk el, vagy nem, ezt írjátok le kommentbe. Ja, ezt írjátok meg! Ja, és ezt ne felejtsétek el feliratkozni és lájkolni. Igen. Na, akkor kezdődik az új kör. Hát fél perc. Fél perc. Aha. Addig addig mi csináljunk? Jaj, hoppá. Na, most mi van a játékkal? Na azért. Addig megmutatom. Jaj, véletlen volt. Nem akartam megnyomni. Várjál, csak egy perc. Na, megmutatom nekik itt a felső szintet. Hát igen, most át lett változva. Ez a legjobb kép a világon. Nincs semmi. Ez ilyen... Hát, nem tudom, hogy elmondjam nektek. Ez itt egy... Mi történt? Lesz Survivor van. Megnyerte az utolsó Survivor. És itt... Én ma tudják Kunobi. Itt itt elveszett egy panda. Hát egy ilyen hogy mondjam, nem panda, hanem hogy volt itt egy játék, ahol ez volt, a panda volt benne, és akkor elveszett. Have you seen me? Please tell and we miss him. Aha. Ez ilyen nem tudom most mi a neve, ez ilyen biliárd, ez itt darts, ez is nagyon jó kép. Ez itt Evil kacsa. Ez itt a dartsnak a... nem, vagy de... Itt a dartsnak a, tudjátok, a dobálója. Ezzel meg lehet beszélni. Na, ki a gyilkos? Jó, nem én. Nézzük. Ez te vagy? This round killer is... Jó, Ki itt volt? vagy. Valami itt vagyok. Jó. Gyere. 2 noob van a játékban. Gyere. Jó, gyere. Várj, itt van!
Gyere! De nem tudok futni, már lassú dög vagyok. Sok volt a McDonald's. Gyertek, gyerekek. De egy idő után elfogyott. Te vagy? Aha, ott van alul. Gyilkol! Lefogtam. Lefogtad? Hát úgy Nem tudok semmi, buxikóla, igyad már meg. találtam itt egy medkitet. Csak itt van velem a gyilkos, szóval vagy elviszem minden. Vagy egy Gooseburger, ezt meg kell így. Au! Nincs van? staminám, nincs staminám. És hol vagy? Hát, jó, meghaltam. És hol? 2 HP-m van. Voltál meg? Szó szerint melletted mentem el, akkor még láthatatlan voltam, mert megettem ezt a Gooseburgert, és láttam, hogy megölt. Hogy jelesik a tested. Jön utánam. Gyerünk! Menjél! Bloxikóra, igyad már meg, baszki! Igyad meg! Jó, Gooseburger! Gyerünk, azt is be kell inni, velem megdöglök. Jó. De hogy látod meg? Hogyan látod meg? You're cheating. A killer is cheating. Az biztos. Killer is cheating. Menjünk addig másikat, vagy valamit? Mit? Hát, mást. Más játékot? Nem, mert ez a videó csak erről szóljon. Jó. Na, még megyünk egy utolsó meccset, utána már vége lesz szerintem a videónak, nem? Ja. Egyébként ez a játék nagyon tetszik nekem, szóval biztos, hogy lesz belőle új videó. Ja. Jó ez a játék, én szeretem, majd fogunk amikor vége a videónak, majd fogunk ebből gyakorolni. Élőzni is fogunk. Oké. Ha akarjátok. Na, látjátok, ez is egy olyan szép kép. Amúgy mindegy, hagyjuk. De bro, miért amúgy ki lehet kapcsolni, hogy a karaktered így össze-vissza mozogjon? Elég idegesítő. Nem tudom. Amúgy még Survivor-okat is tudtok venni. Az mi? Rányomt, ez mi? Csak ott nyomogasd. Nézzétek, látjátok, ezek itt nagyon jó, hogy hívjákok, túlélők itt. De mi az, hogy a lobbyba lehet ugrálni, de maga a játékban nem lehet? Olyan megkönnyebbülés lenne, hogy lehetne ugrálni a játékban, nem? Ja. Mondjuk ettől lesz unalmas. Nem csak ettől, de ettől is. Ezzel lehet beszélni. Tessék? Ja, semmi, csak itt bontogatom a embereknek a játékot. Itt lehet beszélni, de nem sok mindent mond. És kezdődik a menet. Ezek nagyon jó képek. Nem akarlak Norbi leszólni, de mindig te halsz meg elsőnek. Tudom. Szar vagyok. Na, mikor kezd? Hé, most már vagy 40 másodperc, előbb azt írta ki 10 másodperc. Na, én itt vagyok legfelül. Nem hiszem el, hogy ezt a szart állandó bedobja. Na, nem hiszem el! Robux.
Jaj, na ez kicsoda. Na hát nem Ez én. Skewer is... Depsi. Vagy ez te vagy? Mindig a Schlosser Killer. Ez te vagy? Nem. De mindig a Schlosser Killer. Ezt nem akartam. Bacsika. Ott vagy! Állj meg! Ez vagyok én. Aha. Jó. Menjünk. Ott a gyilkos, szevasz! Ez? Nem, várjál. Ez nem egy gyilkos. Csak beszartam. Hol itt? Jó, én itt ide. Oh, gyere ide! Ez jó hely. Generator. Ja, én csinálom. Azért, mert ott... Fuss. Ghost, láthatatlan burger. Egyed befele, baszki. Basz meg. Jövök utánad, csak láthatatlan vagyok. Nem már, mert eldöntem, nem hiszem el. Ja, itt vagy, jó. Ja, Bluxit hát nem akartam beírni. Ja, mondjuk, de már alig van HP. Ez a Máté. Ez itt. Így néz ki. Fú. Na, itt egy generátor, ezt megcsinálom. Tényleg itt egy generátor. Várjál. Nem, várjál, ezt elrontottam. Jó, most. Ez eléggé kriminális ez a játék. Jó, egy kész. Kész. Gyerekek. Nem. Kész, 2. Ezt hogy, gyereke? Így. Jó. Így. Most így őszintén. Erre sem. Ja. Kész a harmadik. Én bénáztam. Jó. Remélem túléljük. Jó, a gyilkos! Szia. Fuss. Nem hiszem el. Rögzítőt kapok. Hát én is. Na, hát ennyi lett volna ez a videó. Várjál. Igen, vége van. Nem lesz. Várjatok, még azért nektek itt táncolok. Gyertek holnap az élőadásba, ha meg lesz 50 követők, holnap lesz egy évados szombati jelentről, a videóra képen iratkozzatok fel. Ja, és írjátok le kommentbe, hogy akkor következőleg elmondjuk el, hogy gyilkosok vagyunk-e, vagy nem. Egyelőre el fogjuk mondani, hogy gyilkosok leszünk, elmondjuk egymásnak, hogy gyilkosok vagyunk, vagy én vagyok a gyilkosok, elmondjuk a magnak, egyelőre elmondjuk, de hogyha nem szeretnétek, akkor írjátok a kommentbe. Na, ezt ledaráltam, köszönöm nekünk. Na. Köszönöm srácok, hogy megnéztétek ezt a videót. Ha tetszett, akkor mindenképpen iratkozzatok fel. Akkor írjátok egy kommentbe. Jaj, közben elindult egy játék, mindegy, akkor közben így elmondjuk. Köszönöm szépen, hogy megtekintettétek ezt a videót, dobjatok egy lájkot és iratkozzatok fel. Ha tetszett, igen. A videóba is. Sziasztok! Sziasztok! Nyomjatok majd lájkot, és ez premierbe fog kimenni, de senkit ne érdekeljen. Sziasztok! Csumi!